Ez a sárpilisi felújított családi házad otthont a hamarosan érkező, Ukrajnából menekülő emberek számára. Az ingatlan nemrégiben teljes nyílászáró és tetőcserén esett át, a napokban pedig bebútorozták, így alkalmas életvitelszerű lakhatásra. Figler János, sárpilis polgármestere elmondta, hogy egy hétvége alatt sikerült az ingatlant lakhatóvá tenni a várhatóan napokon belül érkező gyermekek és nők számára. Továbbá rendelkezésre áll még egy közel 100 fő elhelyezésére is alkalmas, régen idősek otthonaként szolgáló létesítmény, mely segíthet a jövőben érkező menekültek elszállásolásában. Kormányhivataltól érkezett megkeresés a települési önkormányzat felé, hogy Ukrajnából menekült, háborús menekültek elhelyezésére lenne szükség, akkor itt a református egyházzal együttműködve birtokba vettük ezt a felújított családi házat, és próbáltuk meg szervezni minél gyorsabban a berendezését egy kultúrát európai normáknak megfelelő életvitelhez. Horváth Kálmán kormány megbízott szerint az egykori református parókia teljes felújításon esett át, az összefogásnak köszönhetően a napi életvitelhez alkalmas szálláshely került kialakításra. A falu támogatásával sikerült szerintem teljesen korrekten felszerelni ezt az épületet, konyha van, rendes szállás lehetőség, hűtőszekrény, tehát minden olyan dolog, ami egy normál család működéséhez elengedhetetlen. Nyilván férfiak nem nagyon lesznek, inkább gyerekekre és felnőttnőkre lehet számítani. A térség önkormányzatai és vezetői továbbra is azon dolgoznak, hogy a kultúrát európai normának megfelelő életvitelhez szükséges alapvető dolgokat biztosítsák a menekültek számára.